milyen következményei lehetnek az önszabotásunknak. Szerintem senkinek nem mondok újat, amikor azt mondom, hogy ez masszív stresszel jár, és a kiégéshez vezet. És hát nyilván az önbecsülésünket is csökkentjük ezáltal. Ami nagyon fontos, hogy szakmai következményei is lehetnek, ami gyakorlatilag a teljesítmény romlása, ez, ahogy már mondtam, halogatott döntéshozatalban párosul, vagy az innováció hiánya, hogy nem merünk új dolgokba belekezdeni, vagy a produktivitás csökkenése, hogy nem tudjuk úgy tenni a dolgunkat, mert fejben nem vagyunk ott, és mindig máshova koncentrálunk, vagy egy következőre, vagy egy halogatott döntésre. A kapcsolatok rombolásához vezet. Szépen lassan. A bizalmatlanság becsúszik a csapatba, ez egy frusztrációt okoz, ez az elköteleződés csökkenését okozza, kommunikációs problémák lesznek a csapatban, majd szépen megjelenik a fluktuáció is. És hát ezzel a szervezeti kultúra is rombolódik a csapatban. Akárhogy is nézzük, ebből az lesz, hogy a munkahelyi légkör negatív lesz, azaz vezetőként elérem azt, hogy stresszben tartom a kollégáimat, akik elkezdik a jól ismert most már quiet quitting módszert, hogy szépen lassan azt mondják, hogy duzzogok magamba, keresek új munkát, és elkezdtem terjeszteni ezt a negativitást többiekben is, és ezt még jobban felerősítik.